Egyáltalán nem elhanyagolható, hogy mi van a ruha alatt. Anita, az igényes nők fehérneműje. Az Anita fehérnemű a nőiességet jelenti. Egyszerre izgalmas, érzéki, alakformáló és tökéletes illeszkedést biztosít nagyobb méretekben is. Modelljei közül minden nő megtalálja az egyéniségéhez, alakjához legjobban illőt. Anita rózafája kollekció a fiatalos, aktív vonzerejében biztos nő fehérneműje. Anita komfort kollekció. Igényes kivitel, klasszikus elegancia, tökéletes funkció, magasfokú kényelem jellemzi. Anita maternity. Ha szeretne a babavárás alatt is csinosan öltözködni, szeretné megőrizni alakját a szülés után is, keresse az Anita Maternity termékcsalád klinikailag tesztelt, speciálisan kismamák számára fejlesztett fehérneműit. Anita aktív, sportmelltartó. A széles körű viselési tesztek optimális tartást garantálnak. Nagyobb kosárméretben is, legyen szó bármely sportágról. Anita nőknek, nőkért minden élethelyzetben.